Sziasztok! Köszönjük sok-sok szeretettel, és nagy tapssal! Jól lopunk ki! Nem halljuk a tapsot, most tapsoljuk jó hangosan! Nagyon tapsoljatok, nagyon hangosan, most megjegyzi a Mikulás bácsi, hogy ki volt a legügyesebb. Jövőre emlékezni fog majd, amikor egy év múlva kirakjátok a csizmácskátokat az ablakba, ezt komolyan mondom. Hölgyeim és uraim, az igazi Mikulás Lapföldről, jól lopunk ki! Mikulás bácsi szeretne benneteket köszönteni. Kedves debreceni gyerekek! Sok szeretettel üdvözlöm Lapföldön mindenki. Meillä on Lapissa vähän enemmän lunta kuin täällä, mutta juuri tullessani pääkaupungista tänne huomasin, että suurin osa matkasta oli lumen peittämää ja paikoin myös puissa oli erinomaisen kaunista kuura- ja lumikoristetta. Nálunk Lapföldön egy kicsit több hó van, mint itt, de ugyanilyen hideg, vagy még hidegebb. De amikor jöttem Budapestről ma ide Debrecenbe, az út mellett nagyrészt az egész úton havat láttam. Tehát mindenhol hó van, csak itt most még nincsen hó. Ja on melko varma, että se valkoinen hieno koriste, joka kestää jonkun aikaa, kukaan ei tiedä kestääkö se lumikoriste useita päiviä tai useita viikkoja. Kuitenkin se on hieno merkki siitä, miten luonto muistaa tätä vuoden suurta juhlaa. Ez a hó és a faágakon a jég, amit láttam az út mentén, nagyon szépen díszíti a természetet. Ez azt mutatja, hogy a természet is készülődik a karácsonyra, magát díszbe öltözteti. Ja minä toivon, että kun luonto pitää huolta meistä, niin tekin lapset muistatte pitää hyvää huolta luonnosta, niin talvella kuin kesälläkin. Se kuuluu näihin hyvän tahdon periaatteisiin, mitä jouluna pidämme mielessä. És mivel a természet is mindig szép és mindig gondoskodik rólunk, abban bízom gyerekek, hogy ti is mindig gondoskodtok a természetről és vigyáztok a természetre, ugye, a környezetre. Nem csak télen, hanem nyáron is, és mindig.